Üdvözlök mindenkit az 5. évad első videójánál, ahol a 94-es Raptor Call to Shadows mutatom be, amit az Apogee adott ki, illetve fejlesztője a Cygnus Studios, aki manapság már Mountain King néven alkotnak. Igazából a Raptor volt a legjobb és legsikeresebb játékuk, előtte csináltak egy Galactix nevű Space Shootert, ami nagyban hasonlított a Raptorra, de azért hát, hogy úgy mondjam, szolidabb volt egy kicsivel, és ez ugye az űrben játszódott. Illetve még egy nagyon jó, a korához képest bonyolult és RPG elemekkel teletűzzel Doom klón, a Strife, amit ugyan a Cygnus kezdett el, de más cég fejezte be, nem tudom, hogy miért. Akkor nézzük is az intróját. A játéknak a munka címe az volt, hogy Mercenary 2029, tehát zsoldos 2029, és gyakorlatilag tényleg ennyi a játék, egy zsoldost alakítunk, akinek van egy repülőgépe. A történetet már is megtudjuk, itt a képernyő jobb alsó sarkában van egy kis magyarázat, a D betűvel egy demót tudunk előhozni, ami a kornak, vagy hát abban a korban nagyon népszerűnek számított, viszont az F1-jel beosztható help gyakorlatilag egy kézikönyv, és itt írja le a történetet, ami dióhelyban annyi, hogy a Megacorps nevű cég fizet nekünk, hogy eltegyük az ellenlábasait láb alól, és gyakorlatilag ennyi. Ezen kívül leírja itt a fegyvereket, meg minden szírszar tényleg, mint egy rendes kézikönyv. De ne ezzel foglalkozunk, hanem indítsunk egy új küldetést, ahol meg kell adnunk a nevünket, illetve a hívójelünket. Tudjátok, mint a Top Gunban mondjuk a Maverick vagy az Iceman. Nekem legyen mondjuk a Chariot, az úgyis szinte netes nicknevemként használom. Aki szeretne néger fickóval vagy esetleg nőkkel játszani, az itt tud fényképet váltani, igazából semmi érdemi változás nem hoz a programba. 4 nehézségi szint van, a legelső a training mód gyakorlatilag az easy-nél is könnyebb, és 4 pálya után emeli a nehézséget rookie-ra, de hát legyünk kemények és menjünk a veteránnal, ami igazából még nem vagyok olyan edzett benne, de sokkal nagyobb kihívást nyújt, mint mondjuk a rookie. A játékmenüben egyből menjünk a Fly Missionre, ahol láthatjuk a fejezeteket, van itt Bravo szektor, Tango szektor, illetve van az Outer Regions, vagyis a külső területek, ez egyenlőre legyen meglepetés, a második rész meglepetése. Az Autopilot gyakorlatilag a játék folytatása, és induljon akkor a Bravo szektor első pályája. Amint látjátok, ennyi az egész, itt vagyunk ezzel a repülővel, akinek végtelen számú lőszere van, egyenlőre csak ez a gépágyú van, és jönnek folyton az ellenfelek, mi pedig haladunk lentről felfelé. Hogy valójában milyen repülő ez, hát fogalmam nincs, a Wikipédia szerint egy Eurofighter Typhoon F-18 és F-14-es hibrid. Én ezt régen mindig F-14 Tomcat-nek mondtam, úgyhogy maradok most is annál. Bizonyos ellenfelek dobnak nekünk ilyen sárga kis cuccost, ami igazából pénzmag, és hogyha felvesszük, pénzt kapunk belőle értelemszerűen. Az ilyen hangárakat pedig érdemes szétlőni, mert mindenféle power-up rejtőzik bennük, például élet, ami a jobb oldalsó oszlopban van jelképezve. Egyébként nem csak a légi dolgokat tudjuk szétlőni, hanem a földön találhatókat is, amiért szintén pénzt kapunk, a pénzből pedig majd jobb cuccokat tudunk venni a gépnek, de erről egy kicsit később. Egyébként úgy vettem észre, hogy a repülőkért alapjáraton több pénzt kapunk, mint bármelyik földi célpontért, úgyhogy maradjanak a repülők a prioritás szerintem. Elég változatos ellenfeleink vannak mindenféle hajók, tankok, repülők, ilyen öngyilkos, delta alapú repülők, pusztítsuk a környezetet, szennyezzük, ha már megfizetnek érte. Vannak ilyen szarvasbogárnak kinéző repülők, hát gyerekkoromban mindenféle neveket kitaláltam nekik, hogy mire emlékeztetett, de majd ezt megosztom veletek a második részben. Az előbb felvettem egy rakétát, ami az első választható fegyverünk lesz, amivel már könnyebb a pusztítás, amúgy ennek is végtelen számú lőszere van, és érdemes tényleg felszedni ezeket a sárga kis cuccokat, amik egyébként valamilyen érc vagy drága kövek, de hangárakban is találtunk hasonlót. Na itt az első főellenfél, azaz Nagy Peti, ahogy az egyik ismerősöm mondta, minden Nagy Péter nevű nézőmtől elvonatkoztatok most, de hát ez elég ciki, de igazából ez a veterán nem az egy nehézségi fokozatom, úgyhogy szerintem megpróbálom egy fokkal könnyebb fokozaton. Na itt már azért több életerőm is maradt, és bátrabban nekivágjuk a kevesebb életerejű főellenfél legyőzésének. Na így már menni fog, egész pontosan most. Hogyha legyőztük a főellenfelet, akkor visszamegyünk a bázisra egy egész szép animáció keretében, és akármit csinálnál, vásárolnál, tovább lépnél előtte, mentsd el ebbe a felső kabinba a játékodat, ugyanis automata mentés nincs a játékban, ez kellett néhány negatív tapasztalat, mire erre rájöttem.
Itt tudunk venni a repülőgéphez mindenféle cuccot, ez a szemkötős Kojak vagy Fantomas árul nekünk dolgokat. A legelső dolog, amit veszünk, az életerő legyen, ez az energia modul. Itt láthatjátok, hogy mennyi életerőnk van, ezt mindig 100-ra toljuk fel, ez a legkevesebb. Ezen kívül van nekünk választhatóként egy ilyen ion scanner, ami igazából a főellenfelek életerejét mutatja meg nekünk. Nem tudom, hogy ezt miért nem lehetett alapból belerakni, de igazából azt $10,000 megéri az apró pénz ebben a játékban. Aztán van nekünk megabombánk, amelyik sárga, fekete, és hogyha ledobod, mindenki beledöglik. Ez szerintem különösebb magyarázatot nem igényel. Pajzsot is vehetünk, sőt vegyünk pajzsot, maximum 5-öt, de szerintem még az is kevés néha. Illetve vannak olyan fegyverek, amelyek mindig aktiválva vannak, például a plazmaágyú, vagy pedig a mikrorakéta. Ezeket inkább a boss fightok alatt fogjuk megérezni, hogy ott vannak, de egyébként is jól néznek ki. Aztán vannak a választható fegyverek, mint például levegő, földrakéta, van ilyen rakétapod, ami gyakorlatilag gyorsabb rakétavetést eredményez. Aztán van nekünk követő gépágyunk és követő lézerünk, amelyik marha nagy találmány, az egész játék során szinte ezt használtam. Gyakorlatilag nem kell céloznunk, az összes ellenfelet egy képernyőn le tudja írtani, és gyakorlatilag el tudunk menni a lövések elől. Az ilyen kis segdugasz ellenfeleket még könnyebb kinyírni vele. Mondjuk főellenfelek ellen nem a legjobb, de hát arra lesz majd más fegyver. Van még egy ilyen elektromos Disruptor nevű fegyver, ami igazából nem tudom, hogy mit csinál. Állítólag a pajzson átható és a fegyver rendszerét bénítja meg az ellenséges gépeknek, de igazából mielőtt megbéníthatnám, már szarrá lövöm őket, úgyhogy nem igazán értem ebben a koncepciót, de hát ők biztos jobban tudják. Aztán van ez a plazma félholdakat lövöldöző ágyú, na ezt már inkább szerettem, beteríti az egész pályát, földi célpontokat is letarol, úgyhogy vegyétek meg, mert viszonylag olcsó. Aztán itt a halállézer, amely abszolút mindent letarol tényleg, szarrá lehet lőni vele földi, légi célpontot egyaránt, viszont elég borsos az ára. Aztán itt van ennek a nagy tesója, a dupla Iker lézer, amelyet rengeteget fogtok még látni, úgyhogy egyelőre legyen ennyi is elég belőle. Még egy érdekes dolog a fegyverekkel kapcsolatban, hogyha nagyon lemegy az életerőnk, illetve a pajzsunk, és elkezd villogni a vészriadó vagy a sziréna, az akkor használt választható fegyverünk egyszerűen eltűnik, megsemmisül és gépfegyvernél maradunk, úgyhogy vigyázzatok, hogy ez ne történjen meg. Egyenlőre ennyi, a második részben megnézzük, hogy mire tudjuk elpazarolni ezt a rengeteg lőszerünket, ami van.